Hány fokra állítsam a klímát nyáron és hogyan üzemeltessem? Ez egy gyakran felmerülő kérdés, és tudom, nagyon jól esik, amikor a 35 fokról beérkezünk egy meleg lakásba, bekapcsoljuk a klímát, és azt ilyen 21-22 fokra állítjuk, viszont borzasztóan veszélyes és egészségtelen egy ilyen beállítási mód. Alapvetően azt szoktam mondani, hogy a klímát azt úgy kéne használni, mint a fűtés. Tehát itt nem az a cél, hogy a levegőt hűtsük le, mert amíg ömlik ránk a meleg a falakból, addig nem jó a komfortérzetünk. Az a lényeg, hogy a klímát azt folyamatosan használjuk, és a falak is le tudjanak hűlni, és onnantól kezdve, hogy a falak is hűvösek, egy jóval magasabban beállított hőmérsékleten sokkal kellemesebben fogjuk magunkat érezni. Én jellemzően ilyen 26-27 fokra szoktam állítani itthon a klímámat, a külső hőmérséklettől függően, és soha nem kapcsolom ki. Tehát ez gyakorlatilag hetekig, hónapokig megy, hogyha mondjuk van egy hosszabb hőhullám. Nagyon sok barátom meg is szokott lepődni azon, hogy belép a lakásunkba, és milyen jó idő van, és ránéznek a klímára, és hogy 27 fokra van állítva, és mégis hűvösebb van, mint náluk. És ez azért van, mert a falszerkezet is le tud hűlni. Megértem egyébként, hogy sokan ezt a beállítási módot nem merik kipróbálni, mert azt gondolják, hogy egy folyamatosan üzemelő klíma majd több energiát fog fogyasztani. Viszont a valóság az, hogy ha a klíma elérte és az épület szerkezete a megfelelő hőmérsékletet, és ezt a hőmérsékletet csak szinten kell tartani, ez egy modern inverteres klímának egy sokkal energiatakarékosabb üzemmód, mint az, hogyha kibekapcsolgatjuk. Tehát mindig, amikor nagyon meleg van a lakásban és bekapcsoljuk a klímát, akkor egy hatalmas hőmérséklet különbséget kell áthidalni a klímának, és sokkal magasabb energiafogyasztással jár ez, mint egy szinten tartás. Ha a klímával kapcsolatos további kérdéseid vannak, hívjál fel engem. jegesemberklima.hu